2006 óta biztosít ingyenesen elvihető lombzsákokat Rákosmente önkormányzata a kerület polgárainak, és ahogyan azt az eddigi tapasztalatok mutatják, minden évben nagy népszerűségnek örvend ez a kezdeményezés. A levélgyűjtő alkalmatosságok kiosztásában szeptember 28-án a Rákos Csabai Közösségi Házban dr. Füzesi Péter és Virág Mihály kerületrészi önkormányzati képviselők segítkeztek. Dr. Füzesi Péter kiemelte, hogy az akciónak fontos üzenete van környezetünk megóvásának szempontjából. Nagyon fontos számunkra az, hogy figyeljünk oda a környezetünkre, és ugye a zöld hulladékot kezelni régen ugye elégették, most már ezt nem lehet, ezért igyekeztünk valamit kitalálni érdekében, hogy próbálják környezettudatosan gyűjteni a hulladékot, és ekkor jött ez az indítatás, hogy jó lenne, hogyha ingyenesen tudnánk zöld hulladék gyűjtő zsákot osztani a lakosság részére, és évről évre egyre nagyobb népszerűsége van ennek, most is sokan állnak sorba, de az idősebbek számára például mi itt Rákos Csabán, vagy akik mozgásban korlátozottak, kivisszük személyesen házhoz is. Azok, akik a személyes átvételi formát választották, személyigazolvány és lakcímkártya felmutatását követően kaphatták készhez a háztartásonként járó 8 darab zsákot, ám a szükséges írásbeli meghatalmazás birtokában mások helyett is lebonyolíthatták az átvételi folyamatot. Virág Mihály hangsúlyozta, az elvihető mennyiség előre meghatározott kritériumok alapján lett kijelölve. Nem azért adjuk a zsákot, mert hatalmas parkja van benne, füve van, és gyönyörű szép növényei vannak, hanem a közterület. A közterület az ingatlan előtt, hogy a járdatakarítás, a fák, amik hullatják a leveleket, esetleg a sövények, esetleg a fűnyírással kapcsolatosan van kiszámolva, ez a 8 darab zsák, ugye egy zsák a 100 liter, tehát itt 800 literről beszélünk. És tehát nekünk nagyon nehéz azt a határt meghatározni, hogy mikor mondhatjuk azt, hogy ott nem. A 17. kerületi lakosok a körzetükben elérhető lombzsákosztás pontos helyszínéről és időpontjáról bővebben Rákosmente önkormányzatának weboldalán a rákosmente.hu-n tájékozódhatnak.